Sziasztok, ez itt a Bölgecsatorn, én Balázs vagyok, és folytatjuk a Cities Skylines 2 Let's Play sorozatunkat a 27. résszel, ott a legutóbb a bajtuk. Hát kezd kialakulni itt egy ténylegesen Skyline. Szerintem elég frankon néz ki, főleg itt a termőföldek irányából. De hogy még sok munka van azért ezzel a várossal, és hát a maga, legmagasabb szintet sem értük el távolról sem. Az előző részben kiépítettem itt dolgokat, amik egyenlőre nem tudom, hogy működnek-e. Meg a másik helyen is ébredtem dolgokat, amiről szintén nem tudom, hogy működnek-e. Na nézzük, hogy mit csinál. Ott bement egy autó, és szerintem megfordult. De közben ezek meg arra felé fordulnak meg. Izgalmas. Az biztos, hogy most itt van egy kis torlódás, illetve jött a... megjött egy vonat. Ha tényleg most az a vonat az hozott embereket, az tök sok. Mert tök sok ember érkezett hirtelen ki az állomásról. A kérdés az, hogy itt mi a viharért van így beállva. Nem lámpával dolgozunk. De van lámpa is, valahogy így... mégis nagyon vadnak tűnik nekem ez a kereszteződés. És szépen torlódnak is fel az emberek, ami távolról sem nevezhető ideálisnak. Ők mind erre akarnak menni, vagy abba parkolni akarnak itt. Ha jól értem. Metrót ide ki kell építeni. Az is jön parkolni. És akkor ez fogja meg igazából a sort. Mindenki parkolni akar. De ott nincsen szabad... Oké, van még pár szabad parkoló. De van egy nagyon jó parkolóház mellette. Az is nagyon szép. Azt is tessék nyugodtan használni, uraim. Szóval ez... és hölgyeim. Szóval ez... ez egyik dolog, amit kiépítettem. A másik pedig itt próbálottam megszüntetni a torlódást. Inkább kevesebb, mint több sikerrel. És ez nagyon fontos ütőerévé vált. Ez az út a városnak. Mindössze 40%-os a traffic flow. Ami nem ideális állás szerint. Oké. Itt van probléma, meg itt van probléma. Tehát igazából ez ugyanannak a problémának a két része. Jönnek az emberek arra, be akarnak oda menni. És elakadnak először itt, mert nincsen külön lekanyarodósáv, aztán pedig utána elakadnak itt, mert itt meg körforgalom van. Szóval, ja, ezekkel lehet, hogy kéne foglalkozni ma, de az is lehet, hogy csak így hagyjuk, és reméljük, hogy megjavul magától. Ez a torlódás mondjuk nem fog. Az van, hogy egyébként mindenkit jobbra akar menni. Tehát annyira nem segíten a torlódáson az, hogyha egy kialakítok egy lekanyarodó sávot. De talán egy kicsit mégis. Igen, mindenkinek ott jut eszébe, hogy sávot váltson. Mert hogy jobbra akar menni. Ha két jobbra kanyarodó sáv lenne, az már sokkal jobban működne, amit nem tudom, meg tudunk-e csinálni egyébként. Mindenképpen meg kéne próbálnunk. A másik probléma, ami szerencsére nem nagy probléma, az, hogy az innen, aki meg be akar kanyarodni abba az irányba, az áll itt az eszemberforgalom közepén, és nem igazán tud mit csinálni. Ez szerencsére nem fogja meg senkit. Tehát ez senkit. Legalábbis ez az kifejezett autótípus, ez senkinek nincsen útban. Lehet, hogy a többi igen, lehet, hogy nem. Ezt nem tudom, de itt már amúgy elkezdett beállni ez. Miért áll be? Emiatt vagy amiatt? A körforgalom miatt áll be, nem? Sokan mennek erre? Ah, ott is van egy dugó. Ha. Oké. Ez a dugó az egyértelműen azért van, mert elkezdtek az emberek erre felé jönni, nem pedig ezen az úton. Kicsit hagyom, hogy ezek följenek a levükben, mert abban reménykedem, hogy idővel ez így kibalanszolódik, mert ugye itt volt a dugó korábban, és most meg ezt az utat nem használja senki, szóval... nem tudom, okosabban lehetne ezt, haver? Közben itt még vannak olyanok, akik még ilyen régi típusú házakban élnek. Ugye értem, hogy kertes házakban, és mi nem vagyunk annyira kertes házasok már itt. Ez lehet egy high-rise. Ezek sorházak, igaz? Jó, jól néznek ki ezek a sorházak itt a hatalmas felhőkarcolók között. Jó. Itt mi a helyzet? Itt most megoldódott a probléma.
Passengers, jó. Amire el akarok még nézni, az ugye itt a, ez az ipari negyed. Hát próbáltam itt ellátni kívülről őket metál orral, de nem sikerült. Neon drágán veszik még így is, és panaszkodnak rá. Azért érdekelne, hogy amikor jön majd be ide tehervonat, akkor ténylegesen hoz-e már valamit. Itt is van egy. Hoz bizony 45 tonnány, 450 tonnányi rakományt, viszont ez nagyrészt kő, textil és gabona. Mindegyik kocsi, vagy külön nézi a kocsikat, vagy egybe? Szerintem egyben nézi itt mindent, akárhol kattintok. Na ez például nem lesz jó itt senkinek. Te mit akarsz gyártani? Semmit. Te akarsz gyártani metal plusz kól, ő steelt. Igen, a metállal és a kóllal van gond. Ő követ akar gyártani, kőből akar minerált készíteni. Az mondjuk jó, és hogyha az tényleg bejönne, mondjuk azt, hogy most hozunk ide 150 tonnát kőből, akkor azt a követ fel tudják használni metál készítésre, abból pedig el tudják látni a szomszédgyárakat. Csak remélni tudom, hogy ez tényleg így működik. Jelenleg itt elég sok mindent tárolunk egyébként, már majdnem megtelt a tároló. 5000 tonna cucc van itt. Például metal meg steel. Akkor a kamionok miért nem hozzák ide és viszik oda a gyárakba, vagy így is drága? De a probléma egyáltalán nem az, hogy nincsenek javak, az, hogy drágák a javak. Ahol nem derül ki, te mit hoztál, igaz? Már lepakoltál. Ja, már lepakoltál. Szóval a drágák a javak, igazából ennyi. Az más kérdés, hogy ők itt jönnek be. Szóval itt lesz torlódás. Ezt valahogy úgy, ezt lehet, hogy itt... Nem tudom, hogy lehetne ezt jól megcsinálni. Hogy ne alakuljon ki nagy torlódás. Mert hogy innen fogjuk ellátni ezt az egészet. Szóval innen várhatóan sok kamion fog kikanyarodni, bekanyarodni, felkanyarodni. Hát valószínűleg lesz torlódás. Na de viszek ki valamit egyébként ő. Nem, teljesen üresen távozik. Akkor nagy részt, tehát akkor importálunk, ha jól értem. Oké. Jó, örülök nektek. Mi a helyzet itt? Hát minden sokkal rosszabb, mint eddig volt. Na, úgy itt megszűnt a torlódás, többé-kevésbé. Bár valószínűleg csak azért, mert elmúlt a rush AE. Amit még itt lehetne, az, hogy ezt itt kibővíteni kétszer kétsávosra. Nagyon nagy akadályt én nem látom, ráadásul az országút. Szóval... Még akár lehetne olyan, hogy nem is párhuzamos, de legyen csak párhuzamos. Van-e valahol ez... Itt lehet probléma. Aha, itt nem tudjuk bővíteni, csak akkor, hogyha ezt leszedem. Ezt tudom valahogy törölni egyáltalán? Tudom, jó? Nem is kell amúgy, hogy ez arra menjen, ezeket össze lehet kötni itt. Föld felett vagyunk, igen. Nem lehet teljesen, de megoldjuk így, mintha mi se történt volna, és akkor ezt pedig kibővítjük kétszer kétsávosra. Ez persze magával hozza majd a saját problémáit, illetve csak lerövidül a sor, de nem lesz ténylegesen kevesebb a várakozási idő. Ez van. Ezt kell szeretni. Posta működik vajon már? Mondjuk azt, hogy igen. Szeretném hinni, hogy már működik. Van egy kisebb probléma, a busz nem tud könnyen kikanyarodni. Hát, valóban. Valóban nem tud. De végül is kikanyarodik előbb-utóbb. Tehát most miért nem kanyarodták, és senki nem jön a sávodban? Haver. Lehet azért, mert túl nagy a belsési szög. Vajon az ilyesmire figy... Oké, ez nem arra ment, amelyen én szerettem volna. Lehet, hogy rosszul van beállítva ez a vonal. Az egyes vonal jön ide. Miért fordult vissza? Annak ott nem lett volna szabad visszafordulnia. Te hol vagy ezen a vonalon most rajta, te busz? Ez vagy te, igaz? Nem. Madison City nagyon sokan várnak. Ez vagy, te most oda mész következőnek. És itt voltál korábban? Akkor mi a vihart kerestél ott bent? Ha? Ezt nem értem, mit keresett ott bent.
Van mögötted egy másik. Következő járat, mert nagyon szeretném kideríteni, mi történt. Ott itt a busz megálló. Oké. Hát nagyon messze vannak csak. Nem is nagyon vannak. Miért van ilyen kevés járat ezen a... Ezen a vonalon? Ez az egyes vonal, hát mert 21%-os a kihasználtsága. Jó, hát ha csak azért nem. A hatos vonalat viszont nagyon szeretik. Mit csinál a hatos vonal? A hatos vonal az, amelyik itt a városon belül közlekedik. Mert itt abszolút megnövelhetjük a 26-ra használt buszoknak a számát. 86%-os kihasználtság mellett mindenképpen. Ott például tele 81-en ülnek a 80 fős buszon. Jó, ez mondjuk reális. Ja, mert ez egy ilyen szuper hosszú ez a vonal. Nagyon nehéz átletni a vonalakat. Nem tudom pontosan miért. Tehát ez az, ami mindent bejár. Mert akkor az értem, hogy sokan utaznak rajta, mert nagyon sok a várakozási idő. Na mindegy, it's fine. Mi a helyzet itt? Hát itt igazából csak a körforgalom fogja meg ezt a forgalmat. És aztán meg láttam valahol még torlódást. Most nem találom. Jó, akkor azt mondom, hogy minden szuper. Szerintem most ez így nagyon király. Ott jön be egy vonat. Nézzük, hány embert hoz. 14-et, és van egy, ami kivisz 6-ot. Oké, ez annyira nem nagyon erős szám, az a 14 ember, de lehet, hogy az is soknak tűnik. Most megint rengetegen kitódultak, de ez például nem 14 ember. Ez még az előző vonat lehet, az, amelyik ugye most megy ott vissza. Lehet, hogy ő hozott nagyon sok látogatót. Itt jön egy másik, ugye kívülről jön, viszont ez tehervonat. Furniture, vehicles, chemicals, ezeket hozza magával. Annyira gyorsan meg fog ez a telni, ez a tárhely. Concrete, wood, textile, vegetable. Ajajajajajaj. Nem baj, semmi vész. Van igény amúgy gyárakra, úgyhogy egy pár gyárat lerakok még ide. Aztán majd persze ezeket a részeket is fel lehet tölteni. Tömegközlekedésre visszatérve. Láttok a vonatokat. Hármas vonal is amúgy elég jól mozog. Mi a helyzet, vagyis hát láttuk a buszokat, itt vannak a vonatok, ahol mindig a legjobb is 10% alatti. Kargónál azért már egy fokkal jobb a helyzet. Van nekünk tram, villamos. A villamosnak nincsen szuper magas kihasználtsága, de szerintem valamennyire azért csökkenti a forgalmat, és végül pedig van a public transport subway line, ami meg egyenlőre nem aktív. Majd egyszer arra is sor kerül. Oké. Kit cseréljünk lekövetkezőnek? Mert szerintem a high-rise-okat lehet tovább, mondjuk akár itt terjeszteni. Sorházakat? Vagy ide egy darab high-rise-ot? Nem tudom, megépülne-e. Úgyhogy ezt itt felszabadítom a telkeket. Akkor épül ide igazi high-rise. Felhőkarcoló. Ráadásul ez a high density housing típusúból. Most egyelőre úgy tűnik, hogy nem, de szerintem amint valaha lesz megint rá igény, akkor oda fog először települni. Boltokra nagyon nagy az igény. Bár lakóházakra is elvileg, aztán azt látjuk, hogy hogyan sült el. Most már akár idés jöhetnének boltok itt-ott. Egy-két helyen. Ez pedig az eredeti kezdő csempénk, vagy csempék, mert több csempe is van. Ott alapvetően minden rendben van. De amúgy tényleg, tehát hogy itt jó, hát van némi high resource cost, stb. Meg némi high rent. De amúgy szerintem minden oké. A high rentet talán lehet annyival itt megoldani, hogy lecseréljük az egyik ilyet, mondjuk sorházra. És akkor az már olyan, ahol többen tudnak lakni. És az már is csökkenti a lakbér iránti, vagy a lakbérrel szembeni panaszokat. Ide továbbra sem hoztam ki végül buszt, igaz?
Hoztam ki ide buszt? Szerintem nem. Viszont tényleg eljött az ideje annak, hogy lassan megépítsük a metrót. Csak még nincsen túlzott rálátásom, hogy hogyan lehetne a metrót ezt jól megcsinálni. Mert nincsen igazából, tehát vannak elkülönülő városrészek, true. Hát 1, 2, 3, 4, 5, mondjuk így visz, így oszhatna egy darab metróvonal. Lenne itt egy nagy... Vagy hát nem tudom. Egyetemet bele kéne venni. Egyetemek megálló. Jó, építsünk egy metrót. Pénzem az van, mint a szemét, úgyhogy ez nem probléma. Építsünk egy megállót, vagy egy metró hálózatot először még csak ilyen finoman. Oké, okay. Itt azért a vasúttal nem szabad nagyon, hogy szembe menjünk. Tehát a metrónak a depója, azt mondjuk kerülhetne ide. Miért ne? Hát nagyon ez azért, mert ez itt nem megfelelő. Ezt mindenképpen a városon kívülre szeretném helyezni. Egyszerűen nem hiszem, hogy ez a városon belülre való. Itt van a depója vasútnak, tehát akkor inkább erre a részére a szigetnek, vagy erre az oldalára a szigetnek. Ha ide jöhet, csak akkor ezt ki kell bővítenem. Vagy nem is bővíteni kell, csak fel kell upgrade-elni, és nem is fel-upgrade-elem, csak átalakítom ezt ilyen típusú útra, mert most már akkor jöhet mellé a megfelelő épület. Különben nem jöhetne a subway járt, hogyha nem ilyen épület, ami mellé spónolni. Lehetőleg bejebb rakom, mert hogy kell majd kifutás a vonalaknak. Nem hiszem, hogy hívként fog ez üzemelni. Én most nem azt tervezem, hogy ez hívként is üzemeljen. De akár el tudok képzelni olyat is, hogy majd egyszer lesz olyan. Hogy a felszínen mennek ezek a metrók. Subway járdot lehet maintenance hall-lal bővíteni. És extra vonalakkal. A maintenance hall az... ahhoz egy külön épület? Az extra vonal az nem. Izgalmas. Jó, építsük meg a maintenance hall-t. Ja, várj. Ja, pont rosszul kattintottam. Ó, és ezt nem lehet törölni. Fuck, akkor az egészet törölnem kell. Jó, mindegy, it's fine. Szóval, még egyszer csak az utazással. Subway yard. Ide jön, szuper. A subway yardot lehet bővíteni maintenance hall-lal. Meg extra track-kel. De jól csináltam, csak a maintenance hall is valamiért kapcsolatokkal jár. Ez fura. Na jó, akkor ezzel most nem foglalkozunk, hanem azt csináljuk, hogy már akár itt, ha lehet, levisszük a föld alá a vonalat. Underground station-eket szeretnék mindenhova. Ez biztos. Annyi, hogy itt azért nincsen túl jó helyen, mert se az eleje, tehát nem is az eleje, és nem is a vége a vonalnak, bár azt meg lehet csinálni, hogy ez itt egy loop, és itt fordul. Meg lehet csinálni egyáltalán. Eljövünk. Csak először az állomásokat kell megépíteni, utána lehet bekötni a dolgokat. Jó, Underground Railway Station. Hát, ugye kell mindenképpen ide egy, szóval itt meg is veszem a beépített subway interfészt. És az oda fog beérkezni. Oké. Okay. Meg kell egy belvárosi. Ezeket több mindenképpen kell. Mondjuk. Hát akár ide. Vásárháznak a helyére. Az egyik. Meg tudjátok mit, legyen még ezen a részen is egy. Mondjuk itt. És akkor még az átszállás lehetősége is megvan. Hogyha itt van valahol. Polgármesteri hivatal mellett. Itt csak házakat, vagy csak egy boltot rombolunk le, igaz? Hát az szinte semmi. Jó. És akkor ugyanúgy ez eljön innen, bekanyarodik ide, aztán kijön ide, és innen megy tovább már a többi részre. Ledobok ide is egy megállót, ki tudja, itt a hex miatt.
Aztán utána a következő az a... Ez ez a rész. Az ipari rész. Azt lehetne úgy, hogy... A vas... Hogy együtt tudjon dolgozni a villamossal. Mondjuk, ha ide jön, akkor a villamosra át lehet ott szállni. Oké, behozzuk-e ide? Nem, majd ezt a villamossal megoldják. Kell viszont az egyetemhez, egyetemekhez is egy. Szóval az jön ide, na, nem akarod? Overlapping item. Don't do that. Akkor viszont ide. Ide. Jó. Következőnek ebbe a belvárosi részbe. Nem tudom, ide kijöjjünk-e. Ezzel a vonallal... Nem szívesen. Talán ez a legpontosabb válasz rá. Ezt itt nem tudjuk lerakni. Hát ez tükkös valóban. Hova jött? Ó, de ezt ide kell a busz végmegállomáshoz. Hogy át tudjanak szállni utána a kedves népek. Hát akkor... akkor ez lesz. Jó, és... Hozzuk ki. Figyelj, hozzuk ki, mert itt azért elég sokan dolgoznak. És itt fog megfordulni majd. Nem tudom, meg kell-e fordulnia, de itt fog megfordulni. Következő az az, hogy bekötjük, és ezt még gyorsan megcsinálom ebben a mai részben. Meg hát utána, hogy elindítom a magát a szolgáltatást is. Tehát le kell vinnünk közös a föld alá. Nyilván, az az első. És... Ó, oh, de miért így csinálod? Én kanyarodni szeretnék. Azért egy metrónál ez nem olyan nagy elvárás szerintem. Tehát fentről indulunk. És aztán lemegyünk a föld alá. Mondjuk itt. Ennél lejjebb kell menni. Figyelj, ez működik. Úgyhogy én nem kérdőjelezek meg semmit. Viszont itt még lejjebb kell menni, hogy a víz alatt el tudjunk menni. Jó. És akkor. Tehát ez itt jön körbe. Mondjuk így. És itt lesz az első igazi megállója. Igazándiból, csak nem tudom ez mennyire van mélyen. Magasabbra kell, hogy... Magasabbra, oké. Overlapping items. Mire gondolsz az overlapping item alatt? Szeretném becsatlakoztatni. De furán van ez. Az egy-egy külön sín. Ó, oh, lejjebb kell vinni. Jó, ez így... Ez itt jó, nem? Ez itt jó, csak ott távolabb vannak egymástól. Jó, oké, megvan. Ez szuper. Utána itt átmegyünk megint a víz alatt. Valahogy. Még lejjebb. Még lejjebb. Itt majd a visszajövetel lesz trükkös. Csak hát akkor itt már el kell kezdenünk lemenni, mondjuk így. És aztán pedig vissza. Mert ez 30-on van. 30 méteren van. Oké, innen... Ó, azt kihagytam. Hogy terveztem én ezt? Azt mondta, hogy szarul. Semmi vész. It's fine. Valahogy mindjárt kitalálom, hogy ez hogy... Furá lesz itt, hogy visszakanyolodik. Össze-vissza konkrétan. Lehet azt amúgy, hogy ez két külön vonal lesz. És akkor ez az egyik, ez meg a másik. És ott meg át lehet szállni. Szerintem meg lehet csinálni. Nem azt mondom, hogy ideális. De azt tény, hogy meg lehet csinálni. No, itt megint csak átjövünk a víz alatt. Lemegyünk 40-re. Már ha elég a 40. Csak hogy ez arányos, szóval lehet, hogy nem lesz elég. Oké, okay, sokkal nagyobb feladat, mint amit szerettem volna. Akkor legyen az, hogy a következő részben fogok ezzel megküzdeni. Köszi a figyelmet, találkozunk legközelebb. Sziasztok!